Üdvözlök mindenkit! Most megpróbálom bemutatni 3D-be a fúróhegyeket. Először másodszor illetve harmadszor. Ezeket fogom kibontani és megmutatom, hogy milyen belülről. Ennek a használatára, hogy tudjam kontrollálni a 3D hatását, fel fogom venni a szemüveget, és így már én is ugyanazt látom, mint ti. Most pedig nézzük. Az erre 169-es fúrószál. Ez hasonlít az RL701-hez. Csak annyi különbsége, hogy vékonyabb. Meséltsem a lencséjét a kamerának. Megpróbálom beforgatni. Most a kamera lencsétől 1 cm-re van a fúrószál, úgyhogy no. Remélem, hogy sikeres lesz a 3D hatás. Ez az RL 169-es fúrószál. Hogyha így autózoomon van. Na, köszönöm a figyelmet!